Most egy kicsit körbejárunk a menhelyen, és sok kutyát fogunk látni. Valójában ezek a kutyák, akiket itt látunk, igazából már mind elvihetők, rendelkeznek 3 oltással, abból 2 kombinált oltás, egy veszettségoltás, kapnak 2-szer féreghajtót, és ivartalanítva vannak, minden egyes kutya, a lánykutyák is és a fiúkutyák is kasztrálva, mellette mikrocsipet kapnak. Ez azért is érdekes, mert a készülő jogszabályok tekintetében, hogyha egy kutya ivartalanítva van és mikrocsipezve, illetve ha menhelyről származik, akkor nem kell utána adót fizetni, ez is lehet egy pozitívum, de természetesen, hogyha valaki állatbarát, akkor itt mindig talál magának olyan kutyát, amelyik szimpatikus számára, és viszonylag keveset kell már rá költeni, mert ezek a kutyák már megkapták az összes szükséges orvosi ellátást, és hát gyakorlatilag általában, ha a kutya nem beteg, akkor általában csak 1 év múlva kell megkapja a következő oltását. Vannak itt fiatal kutyák, idősebb kutyák, rengeteg kutya van, és azt hiszem, hogy van bőven választék, érdemes körülnézni.